Sziasztok, itt a Mr. Game, és egy unboxing videót hoztam el nektek. Természetesen ebben a dobozban egy termék van, amit én bemutatásra kaptam, azért, hogy nektek leteszteljem. Mindenféleképpen, ha kíváncsiak vagytok arra, hogy mi van ebben a dobozban, akkor tartsatok velem. Itt is van a segítségemre ez a kés, amivel én ezt a dobozt fel fogom nyásolni. Akkor vágjunk is bele, mármint a dobozba. Mindjárt ki fog derülni az, hogy mit is rejt valójában. Na, annyit már tudunk, hogy van benne egy halomnyi ilyen vatta, de ami nekünk kell, az itt van. Ez itt egy Wi-Fi stick a Tendától, ami egy USB adapter, és ez arra szolgál nekünk, ha éppen ebben a szobában mi szeretnénk internetezni, de nincs internetkábel, hanem mondjuk a szomszéd helyiségben van, de a számítógépünk az például ebben a helyiségben van, akkor ezt az USB adaptert hozzácsatlakoztatjuk a számítógéphez, vagy éppen a laptopunkhoz, és már is itt is bírunk internetezni. Mindjárt meg is mutatom nektek azt, hogy hogyan is működik ez a kis kütyű. Tartozik hozzá egy ilyen CD, egy használatutasítás, valamint itt van a mi adapterünk is. Igazából nem egy nagy ördöngős dolog, amint a sticket hozzácsatlakoztatjuk a számítógéphez, itt alul az internet ikonra rákattintunk, és már lehet itt csatlakozni a Wi-Fi-re. Nagyjából ennyi. Szerintem mindenféleképpen érdemes otthonra egy ilyet beszerezni, mint már mondtam, hogyha nincs az adott helyiségben éppen internetkábel, vagy nincs a laptopodban alapból Wi-Fi, vagy éppen az asztali számítógépedben, akkor ez a kis kütyű megoldja a problémát. Engem is már jó párszor kisegített a bajból, mikor ilyen problémákkal küzdöttem. Már ennyi lett volna a videó. Ha tetszett, akkor nyomjatok rá egy lájkot, nyomjátok meg a csengőt, valamint iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, ha velem tartottatok, sziasztok!